Tehát amikor egy templom megújul, akkor mindig azért adunk hálát, hogy látjuk, hogy a gyülekezet él, van a gyülekezetnek gazdája. Nem véletlenül emeltem ki az ige hirdetésben, hogy azt látjuk, hogy itt egy olyan szolgatársunk van jelen, akinek a szolgálata áldott. Egyrészt azért, mert szívügyének tekinti azt, amit végez, szorgalmasan sokat tesz a gyülekezetért, és előbb-utóbb ennek a szorgalmas munkának az áldása beérik. És ez nem csak az épületeken látszik, tehát a megújult templomon, hanem azon is, hogy jó ide bejönni, és főleg azon, hogy a lelkiház épül, gyarapodik a gyülekezet. Tudjuk, hogy nem azt kell nekünk nézni, hogy a számok hogyan nőnek. Egy ember is sokat jelent, és itt sokszor egy ember van, ahhoz képest, hogy én mondjuk legkorábban itt jártam. Tehát látszik a különbség, ezt köszönjük az Úrnak, köszönjük a lelkipásztornak, feleségének, köszönjük a gondnoknak, presbitereknek és minden gyülekezeti tagnak. Tehát az én szívemben mindig öröm és hálaadás van, ha egy templom megújulásáért hálát adunk, és persze hát nagy élmény, mert azért jó találkozni a gyülekezeti tagokkal, és beszélgetni közös dolgainkról.